Sziasztok! Ez itt újra a DNB Channel. Sziasztok! És most folytatjuk a Stick of Truth. Ott hagytuk abba, hogy megcsináltuk ezt a küldit már. De mivel a gép visszadob, bassza meg. Ezért ezt újra végig kell néznetek. Majd tovább pörgetitek, ha akarjátok. Most elrendezzük. Ja. A Dávid van a gépnél, szóval majd gyors lerendezik. De már megint douchebagezik ez a múlva. Ne hülyé. Nem tudtad, de. Az nagyon menő chipset eszünk. Sajtos pufi. Sajtos pufi, ja. Nem tudom, miért harcosok lettünk. Mi nem zsidók. Hát de akkor nem lesz az a pöcsfej varázslóval. Check be, Cookie! Reméljük normálisan veszi a mikrofon, mert ez már nem a maxot. Közben próbáljuk kommentálni, de mivel ezt már egyszer végig kommentált, adjál neki baseballütőset. Azt bírom, fazog, földobja a baseball labdát, és akkor így elüti a faszit. Jó, szalám, XP1. Amúgy tudod, mi az az XP? Teljesen. Ez csak rövidítés. Experience, azt hiszem, hogy mi a fasz. Nem mondom angolul, mert németet tanulok már 10 éve. Nem 10 éve, várjál, 9. Meg ez is. Ez vissza. Most már értem. Te, ezelőtt nem így álltak. Szopás íjával szétszed. Ja, még nincs is szopás íj. Ja, de már van szopás íj. Ez szob be, Miki! Nesze, te pöcsfej. Most ki a douchebag. Reméljük kutyák is alszanak. Dávid néz ki a fejéből. És nem kommentálja a játékot. Koncentrálj. Hát erre azt nagyon kell. Lesz ennél majd nagy durva fight is. Akkor majd pisztolyos faszigat kell leverni. Nem? Ez egy hülye kínai, az nem? Te még nem voltál ott a szexen. Én sem, csak ezt nem gémpi. Mert nagyon felkapott a South Park. Sokan csinálnak róla gameplayt. Na ez már bevédek ebben. Én nekem sikerült azt hiszem negyedszerre széttörni megütni egy csávókámat. Na, ennek meg elsőre volt. Mindjárt neki szopás ígyák. Nem lehet, picsa. Elf őrszem. Megy a szem. Hoppáságba húgy. Hogy kemény egy HP-ja maradt. Az baseballzítő. Figyelj. Szét van baseballzítőkkel, meg ilyenekkel. Azt itt, hogy a labdát ütöm, de... Ez mindig beszívják. És most tűnik el a The Stick of Truth. Ugye? Ezt a dogot picsa olyan, mint a izé, ki az? Most nem mondunk neveket. Mi van medvén?
Az meg nem látok el odáig. Amúgy meg megint nem fogunk olvasni. Ugye? Minek olvasni? Még akár tudják olvasni. Én meg tudom az egész történetet. Ez egy ilyen orvos akar lenni, vagy ki? Nem az a varázsló, hanem aki mellette áll. Amúgy szerintem most két varázslónk. Ez a hülye, ilyen szőkehajú, vagy miért sárga hajú? Butters. Amúgy most keményen ilyen homályosak voltunk. Kanics biztos megint ránk nézett. Figyelj, ilyen láthatatlan technology. Windows más is kifejlesztette, jó van. Szerintem ez azért volt, mert a Dávid baszkodta a gépet. Biztos. La. Azt vedd meg! Az mi? Májon rugás? Meg mi? Ja, az egy szacsi volt. Nem olvastam. Májon ruglak, szívedbe kell lépni, a szívedbe. Gál. Mi a küldetés? Ugye rúgtak el a másikat. Akkor menni a lobogókat. Hívd össze a lobogókat. Most én vagyok. Nye. Haha, most én vagyok. Keresd meg Twinket. Haha. Ezt megint megcsapkodjuk. Mi ez? Gyorsít a fazat. Ígyük meg, aztán bemagyarázunk. Dávid már úgy kezdte a játékot, hogy nem vette fel. Amúgy föl lehet menni, nem? Ó, megakad. Menjél, ugrándoljál. És meg már csak addig sem megy. Figyelj! Fölment! Te följöttél ezzel? Nem. Mindegy, most azokat én megcsináljuk, amit eddig nem tudtunk. Valószínűleg... Ó, az igen, milyen páncét vegyünk. Itt most valószínűleg lesz ruha. Ugye? Nem. Akkor mi ez? Jó nézegetni, vagy mi? Jó, hogy nem lehet elvinni, mert valami Erik játékai. Mindegy, azért elopkodjuk a cuccosot. Ezek is Tiger! Megbasz a YouTube-na. Kus. Mi ez? Penészes popcorn? Vagy abból már gomba nő ki? Az igen. Ezek spermiumok. Milyen lehet velük játszani? Én vagyok az a böszm. Ezek mik? Mi? Ez ide verte ki az a hülye. Kis testvére szobájába. Vagy ez az ő szobája? Mindegy, van itt minden. Cihány kóla. Ó, itt most ez az anyja szobája. Meg lent akar, itt mindegy, kifosszuk. Az egy kőkemény alsónadrág, hallod? Az mi? Ez műbré. Nem? Várjál, közelem megy. Ez szó szerint egy fekete vihar, az egy ilyen... Most gyerek közelebb, ezt nézd meg. Ez egy faműbré. Meg van ilyen lila szenvedély is. Ez kevés. Hallod? Jack Newsy. De azokat nem lehetett felvenni, ha jól láttam. Az anyja látszik, hogy kielégíthetetlen. Na. Antonio Banderas szexbábú. Az konkrét ez a nő, hallod?
Hát ez nem normális. Ez nagyon beteg ez a játék. Öcsé! Ott is egy műbré. Beszarok. Ide nem jöttél föl az ezelőtt, pedig miket lehetett volna röhögni. Nem lehet kimenni. Megvan az első festéked. Használd, hogy átfest valamelyik cuccodat. Az... Ezt Dávidnek kéne csinálnia. Mit fessünk át? Nem is lehet átfesteni. Vagy toka. Na jó van, átadom Dávidnak, majd ezt megcsinálja. Amúgy fel tudtuk venni a műbréket. Rak be már valamelyiket. Mi? Ott vannak, nézzek. Az összes műbré. Gyakran társul fehér villám. Az ilyen nyúlra is. Na gyere közben. Dagi dudú. Van itt mindenben, rózsdás csak. Ezeket azt hiszem el lehet adni, ugye? Ez jó már. Menjél vissza, rakd fel neki. Az Y-t, a festékkép. Most át kell festeni. Hoppá. Nem akarok én. De festeni kell. Nem hiszem De fessé! Nem fish. Az Y-t kell megnyomni. Azt írta. De most levetted. Ott még volt izé. Nem volt ott semmi. Na, ezt meg vedd föl. És te olyan gyökér vagy, nem vetted föl. Miatt azt már fölvettük innen. Azt az úzóhere. Jelölt ki valamelyik. Ott vagyok, és akkor... Nem lehet kijelölni. A patkányok fie. Jó! Dávid. Már még egy festék. Fessünk már. Kardot fesd. Mondom, a Windows ez a izét kitalálta, te. Ez amúgy Ubisoftos játék, nem? Az, csapd meg! Megcsaptad? Mi az? Ez a saját házunk. Ott már szét tudod csapni. Menj be a táskáért! Életerik szír már meg. Akkor mi a küld? Küldi az az, hogy ő ott volt, hogy hívd össze a zászlókat, lobogókat. Ott menjél el, egyenes. Tudod, sem is tudok közlekedni. Aztán menjél erre fele. Ezt a ciao. Jó, ti most ezt nem látjátok, mert még hülyék vagyunk a facecamhez, mondtuk. Amúgy most be lehet menni az ennek a garázsába is. Nem ennek, ja, visszafele. Dehogy is. Itt kell összehívni valamiket. Hátul. Kikapcsoltad. De mekkora fasz vagy te. Te most adod az anyjának a műbrét. Új barát. Megtaláltam neked vizét, aztán ne szóljak a férjének, azt inkább barát hosszú. Are you still here, douchebag? I told you to go find Token, Greg, and Twig. Chop, chop. Jó van, na. Mentek. Csak van valami fegyver. Guess I'm minding the shop now. You need Azt mondja, a műbréjét vedd meg. Add el ezeket a cuccosokat. got something you want to sell? De ne az életereg szír. Várj, a műbréket hagyd meg, hülye. A szexbábut is. De hülye vagy. Mindent Got some pretty good wares here. Ez az műbré. Vagy mi az? Valami jó fegyvert kéne. A hűséges sarlókardja. Az jó a hűséges sarló. Mennyi barát? Ó, az igen!
Jobban néz ki, mint az a fosfakar, nem? Na, de akkor már... Én tudom már, mondom. Te mit lövöldözöl? Jézus, a keresztül. Menj visszafele, ott van ám cucc. Bele. Várj, menj visszafele, ne a patkányokat lövöldöd, menj visszafele. És nézd, be tudsz menni. Oda, akkor menj be először. Na, Tudtam itt én. is fönn lesz az anyjánál a műbré, figyelj meg. Menj oda, barátkozz vele. Anna, faszi vagy. Ezek ugyanúgy néznek ki, mint a muszüleiknál. Jó van. Hát ez nem szarozott szét. Ja, már voltál, kinyitottad, nem? Aha. Akkor itt is, de szerintem ugyanúgy néznek ki a szobák is, minden úgy néz ki. Kivételesen az nem. Ismeretlen ház, ismeretlen játékok, de azért lopjunk el. Lopjuk már el. Ó! Kulcs. Megvan a garázskulcs! Ez mekkora csíntevés! Ó, azt meg kell csinálnom nekem is. Furcsa, hogy nincsen műbré. Hát... Én is csodálkozom. Ezt a nőt ki lehet elégíteni. Menjünk akikálni. Koksizzunk. Más WC-be. Aztán! Majd rak rá WC papírt, menjünk. Batorsz kölcsön adod? Meg ne szoruljon. Húzd le a fenébe. Most milyen kulcsot adtam? A garázskulcs, azt hiszem, meg valakinek a házkulcsa. Garázskulcs. Druida kesztyű, vedd már föl! Nem tudom, mert csak 4-es szintén van. Azokat csapkod szét, az a patkányokat. Nem tudom. De, próbáld meg. Meglének. Várjál, próbáld őket lelőni nyíllal. Hallod? Tudom, megpróbál. És azt meggyújtani nem lehet. Ja, már haza lehet menni. Nem, mert az apád addig nem engedett be, míg nem szereztél barátot. Kis grapóparóka ott volt ki. Az anyád a barátod. Az azért kőkemény szenvedély, hall? Patár. Te barátkozol velem? Tényleg? Nem lehet arra kimenni a konyhába? Nem tudom, hogy te pont mit csinálni. Ez van. Oké. Rendesen. Na. Hol van? De ebből a szakaszban nem lehet innen kijönni. Dehogy nem ad ide. Csináld meg. Én még futni se tudok, hagyjál. Yeah. Na, ne legyél már itt. Milyen menő vagyok ma. Te ezt tudtad volna, te? Hülye! Várjál! De várjál most, hogyha egyik postaládá. És ebbe? Hát de most valahogyan csak meg kell találni, hogy mit kell csinálni. Nincs otthon levél. Ó, van itt nincsen semmi. Na. Lehet ezeket gyűjteni kell, de mindegy. Nagyon menő vagyok. És a kukában van valami. Ott van egy kulcs! Ugye ez nem az? Ja, az csak egy ilyen lerágott szardarabka. És ha erre itt szétütögetem, hova? De azokat a patkányokat onnan... Hogyan lehet leülni? Így?
És most? Nem így. Ha nem? Hiába lő. Mi várj? Jézus Mária, kurva szák! Most mit kell csinálni? És ha hátra lehet menni az udvarukba? Nem mennek, menjél be itt! Áll erre! Ragd már be! Ez mi a faszom? Mondom, perverzek ezek a faszfejek. Druidek lesz. Menj be, és nem ebbe, nem ebbe. Hülye. Saját házunkba mondjuk ki lehet menni hátsó udvarba. Menjél vissza. Próbáld meg. Aztán ott lehet, hogy valahol lukas a kerítés mondjuk. Nem néztem tovább a gameplayt, csak az elejét, szóval még más hülyeségéből se tanulhatunk. Szóval itt meg nincs hátsó udvar. Még be. Az a baj, hogy kurva szar. Szóval ezt, és hogyha szétütöd azt a hóember gecit? De azt már voltunk fenn. Csak abban a ládából kiszedtünk mindent. Jó, próbálj. És hogyha leütöd a... mindent le kell ütni, bazd meg, aztán majd csak kiderül, mit kell csinálni. Ebbe, és ott be nem lehet menni. Itt sincs hátsó udvar, baszod. Én már azon vagyok, hogy nem tudom, mit kell csinálni. Ez a kupakiből meg elküldene. Megint az a hadsacsicsúk. Nagyon menő vagy is. Ha már megvan. Lefingod a patkányokat! Igen. És szerinted attól elvennek? De ne az, patkányt. Patkányt! Lementek, figyeld! Megmoccantak. Valaki mit írt ki? Segből szájba. Azt ad, ez de büdös. Próbálkozz. Öcsém fingós varázsló. Próbáld meg. És nem döglenek. Vagy dögledeznek? Nem lehet, hogy azt a szemétkupacot kéne onnan eltüntetni? Mert ha a szemét eltűn, a patkányok is eltűnnek. A táblát szét. És akkor mi lesz? Ott volt a tábla. Ezt a táblát? No humans. A szó, hogy az az elfek területe. Öcsém, nagyon vigyázni kell, mert ez az elfek területe, mert az a tábla arról szólt, hogy no humans. Szóval az az a meglátásom, hogy itt csak elfek lehetnek. De jó, bunyó. Tudni kell kicsit angolul néha. Jó, szóval már kettővel támadhatunk, mert van barátunk. Hívjuk már az anyát bunyózni! Hozzá brokit. Jó. Támadás növelve. Elvéd ki! Csekben udli. De most már jobbak leszünk, mert azért jó fegyvert vettünk. Páncélozott. Ez meg kalapácsa, bazd meg. Bátorás. Mi az köröm? Kézrátétel. Nagyon menő. Én ezt szeretem. Amúgy ilyen szerepjátékot így a való életben is kipróbálnám. Nem? Ilyen Thor kalapácsa, bazd meg.
így 60-an összeállnánk. 30 ember, 30 elf. Az elfeknek valami fület venni. Vagy elmennek a izéhez. Én állok a vérbe, bazd. De amúgy most a Dávid van a gépnél. Amúgy milyen faszát látszó cipőnk van már? Vagy csak ugyanolyan színű, mint a beton? Hát, Ubisoft. 69 is. Na mi van, nem kérsek be nudlit? Olyan izéset. Az is konkrét volt. Az mi a tököm? Ez olyan volt, mint Chuck Norris, te. Az is megdöglött. Már csak egyetlen egy kell. De már vérzünk, mint atom, geci. De már megcsináltuk. Szóval itt is az a helyzet, hogy ezeket kifaszjuk. És ott a tábla South Park! Ez nagyon kemény. Azt verd szét! Ott a izé. A táska. De te verd szét! Oda kell az telefon. Ja? És akkor már No, tud menni tátra a tudsz menni. kávézóhoz. Ez az. This is where heroes can come for adventuring gear, nose jabs, and abortions. This movie's really sweet. Too bad you guys can't see it. Hey, over here. Welcome to Tweak Coffee. Mr. Twick. A Twick azt a kacsa mondja, vagy mi angol, nem tudom. Twick, You Twick. should try some coffee. It gives you that edge you need to stay focused at school. Szumizsi meg. Szúzzál. How am I supposed to do all Az mi a tököm? now? The guy's beating now? Ez hogy néz ki? Way too much to do. Kanics. How am I supposed to do all this? Wait, you! Could you go get the 4 o'clock delivery for me? If you do, I can finish here and then I'll still have time to play. Please, would you? It's at Kenny's house, like always. You give them this, they'll give you the delivery. Tikkel a szeme. More coffee. Ez valami Please, dilis more geci. coffee. Új küldetés, forró kávé. És most is úgy csináljuk, hogy küldetésenként I can't wait till váltunk. all the work is done. If you get the delivery for me, I can finish more coffee. Need more coffee. Forró kávé, el kell hozni a szállítmányt. 4 órai szállítmányt pontosan. Kiterült egy... Már azt hittem. Akkor most hozni kell szállítmányt, nézd meg, hogyha onnan. Ott van forró kávé. Menj Kennyékhez. Oda, vasúthoz. Nem tudom, hogy nem lesz úttorlasz. Nem? Szerinted? Csöves, adjál neki. Fingás. Az mi? Elektromos. Sure is a lot of work. Wow. Elektrise. Karaggeza. Hoppa. Itt is elfek lesznek szerintem. Vagy? Az mi volt? Kis csávó hirtelen előugrott. De nézd meg már megint, hogy hol vagyunk meg, hogy hol kell menni. Ide kell jönni. Aha. Faszodat. What? Oh, this isn't for I am bit stupid, a hülyékkel vagyok. Azt kell. Ja, akkor megvan a garázskulcs. Beszélj a kedvesem. Yeah, we got the package for Tweak Ugye Coffee. ezek You nem got... tudom kötögetni.
Remélem nem, mert jó csövesek. That's not the usual kid that picks up the package, huh? Oh shit. It's a kid! Ez egy zsaru. Hát ez tényleg hülye. Ah, shit. Jézus Mária! Az a nő a melleivel fog minket csapkodni, vagy mi? You should be dead. Kis homoszexuális. Az már nem fog semmivel se csapkodni. Opa. Yeah, rocket. What was that for? Good guy. Az mi? Szar darabkával dobáld meg őket. I got your back, yo. Amúgy most már másikat is kéne hillelni. Feel my righteous Csak nem fury. lehet. Benjamin Franklin XD. Mindegyiket úgy hívják, hogy Matt fel, vagy Matt fej. Ja, hogy ez ilyen pszichopata, hogy 3 személynek hiszi magát. Töröm a lábad, ne félj. A mi volt? Eltűnt. Kicsaj. Maybe now you'll turn your light God on. damn it. These witch doctors must be cooking up a secret potion. Wonder if it's a healing potion. Ezt a küldit most befejezzük, vagy itt kell befejezni. Kávét innen kell lehozni. Ott azt lőd meg, próbáld meg. Police brutality! Azt próbáld meg meglőni. Nem arra gondoltam. A szó! Ért. Ki kellett kerülni a tüzet. Akkor visszavisszük a Twikinek. 4 órai szállítmányt. És szépen... Hát azt lefiglanád, olyan tűzcsóval lenne ott. Gáz begyullad. Új! Menjünk már csatázni. Nem fér bele már a részbe. Betöltés. Playing pirate is better than being a pirate. Who wants to live in stinky old Somalia anyway? Inni akartál? Ó, de személyes vagy. Nem bírtad ki a részét. De azt bírom, itt van egy csomó cucc, ruha. Nem lehet ellopni. De nem lehet ellopni. Nem mint a Dead Rising 3-ba. Az tele van, szét van szórva minden basszus, olyan jó cuccok. Na szóval visszahozzuk ezt a és a következő részben én fogok kezdeni. Mert mission completed. You did it! You got the pickup! Oh, thanks, man. Dad, I finished my work. Can I go play? Where's today's delivery? Az meg megint hogy a picsába került oda? Yep, that's good. Me- All right, Tweet, you can play for a little bit. Ezek a Even hibák. before dark or you'll be Lehet, hogy grounded. csak a gép miatt van. Like the fresh grinds Nem. of our all-organic tweet blend, Nem. made with Vagy ingredients játékhiba. from local Nem, ez tweakers. direkt így. Thanks, kid. I gotta go get changed and then I'll... Jó gyorsan lett, de... Szóval egy küldetés befejezve, végre. Na szóval, ennyi lenne a rész. És még máma, vagyis hát, hogyha Dávid feltölti, ha? Akkor folytatjuk innen. És most nem kell egy kicsit se előrébb kezdeni, mert missionnel zárul be. Így van. Szóval ez egy ilyen checkpoint féleség. Na, sziasztok, köszönjük a figyelmet, és jelentkezünk a következő részekkel is.